Üdv prepperek és lámpafanok! A mai videóban egy fejlámpát hoztam nektek, nem is akármilyet. Ez a fejlámpa a Fenix HM75R típusú lámpának egy helyi igényekre módosított, fejlesztett verziója, ami a Topaz nevet viseli. Úgyhogy ebben a videóban erről lesz szó, gyertek és tartsatok velem! A Fenix Topaz lámpánk egy ilyen tetszetős dobozban érkezik. A doboz elején ugye látható maga a lámpánk, mindjárt szembetűnik a két nagy reflektor, illetve fel van rá tüntetve, hogy 1600 lumen, ami 223 méterre elegendő. Azért ez egy fejlámpától nagyon jó teljesítmény. Ugye itt mindjárt láthatjuk, hogy 4000 mAh-órás akkumulátor van benne, és ez ugye nem 21700-as, hanem 18650-es akkumulátor. Itt a doboz oldalán fel van tüntetve a fő paraméterei, mint például, hogy akár 21 óráig is képes világítani, 2 méter leesést ki kell, hogy bírjon, és 2 méter mélységig vízálló, csepp- és porálló IP68-as védelemmel van ellátva. Úgyhogy itt van egy-két dizájnkép, és itt pedig a funkciók. Na de bontsuk ki! Kis dobozunk. Nézzük meg, hogy mi van az aljában. Mindjárt kapunk egy használati leírást, egy garanciakártyát, illetve egy ilyen promóciós kis termék bemutatót. A dobozban kapunk még egy jó minőségű, saját márkás Fenix USB-C és USB-A kábelt, illetve egy pici tömítő gyűrűt. Ennyit találunk a dobozban, de most vegyük ki magát a lámpánkat. Jó passzentos, és ahogy kivettem, már mindjárt be is kapcsolt. Hát így néz ki a lámpatest. Ugye azt kell róla tudni, hogy maga a lámpa felépítése, tehát ez az egész felépítés, ez magnézium ötvözetből van, így ki lett könnyítve jelentősen, ugyanis, hogyha ez alumínium ötvözetből csinálták volna ezt a házat, ugye látjátok, hogy elég nagy tüköroptika van benne, így ugye nagyméretű házat kellett gyártani, és hogy nem műanyagból gyártsák ezt az eszközt, ezért magnézium ötvözetet használtak, azért, hogy ne legyen egy átlagos fejlámpánál nehezebb. Nagyjából egyébként hasonló súlyban vannak a 18650-nel ellátott fejlámpák, mint ez. Nézzük magát a fejpántunkat. Látjátok, hogy ilyen perforációkkal el van látva, ez nagyon jó, mert ugye szellőzik ilyenkor a fejbőr a pánt alatt, illetve ez a Fenix felirat, meg ezek a csíkok, ezek ilyen fényvisszaverő csíkok, tehát este is nagyon jól tud mutatni a fejünkön. Persze akkor, hogyha nem akarunk rejtőzködni. Itt belül a fejpánton belül láthatunk még egy ilyen kis szilikon csíkot. Ez abban segít, hogy a homlokunkon, hogyha izzadunk, akkor ne nagyon csúszol le a fejpánt. Szerintem ez egy jó dolog. Itt hátul láthatjuk a standard verzióhoz gyártott akkumulátortartót. Ugye ezt is tudjuk ugyanúgy használni egy kiegészítő akkumulátorral, de ehhez pont azért, mert nem 3400 mAh-órás akkumulátort kapunk, hanem 4000 mAh-órásat, így igazából elég hosszan tudjuk üzemeltetni a tartalék akkumulátor nélkül is. De természetesen meg lehet hozzá rendelni, tehát hogyha érdekel, vagy olyan környezetben használjátok, mondjuk egy hosszú bányajáratot szeretnétek föltárni, akkor javasolt akár ezt is megvenni hozzá kiegészítőként, illetve ha
bányáról beszélünk, vagy esetleg terepmountainbike-os vagy, és a sisakodra szeretnéd felszerelni, ugyanis ez már abszolút alkalmas arra, hogy nagyobb sebességnél is távolabbra be tudj világítani, illetve a közeli tereptárgyakat is a lábad előtt is láthatod, vagyis hát a bicikli első kereke előtt, ezért jó dolog lehet felszerelni egy biciklis sisakra, vagy egy munka sisakra, vagy egy bányás sisakra, és ezt oly módon tudod megtenni, hogy ha leszeded ezeket a pántokat, akkor ez a műanyag profil az itt látható módon láthatjátok, hogy lehet rögzíteni a sapkákra. Egyszerűen csak így bele kell csúsztatni, és már is ott van a helyén. Most pedig nézzük meg, hogy milyen lencsékkel, illetve ledekkel látták el ezt a fejlámpát. Összességében 1600 lumen kibocsátására képes maga a fejlámpa. Itt láthatunk ugye egy távoli reflektort, ami egy hagyományos tükörlencsével van ellátva, az alján pedig találhatunk egy SST 40 Luminous márkájú ledet. Maga az üveglencsénk tükröződésmentes, illetve edzett üveg, tehát hogy nagyon jól áthalad rajta a kibocsátott fény. És itt van egy eltérés mindjárt, mert ez egy 4500 Kelvin hőmérsékletű, hát egy ilyen standard, normál fénykibocsátású LED, nem pedig hideg fény, ami eredetileg a standard verziót szerelték fel. A másik oldalt pedig mindjárt kapunk 2 darab TR lencsés, szintén Luminous SST 20 típusú meleg fénykibocsátású ledet. Ez nagyon-nagyon jó színvisszaadást biztosít, tehát meglepő, és én nagyon szeretem ezt a fajta fényt, amit ez a 2 darab derítő fény bocsát ki magából, illetve kapunk egy 120 lumen fényerejű, piros színű TR lencsés ledet, ugye ezt itt találjuk alul. Ez is nagyon jó erőteljes fényt bocsájt ki. Most pedig nézzük meg, hogy a ledeket hogyan tudjuk működtetni ezzel az oldalsó forgattyús kapcsolóval, ami egy részben kapcsoló is, más részben pedig forgatni lehet. Ugye itt látható, hogy fel van tüntetve a különböző funkció, és itt mindjárt van egy eltérő funkció, ugyanis ennek az első fokozata az nem a piros fény, mint a standard verzióban, ennek a piros fényét a oldalgomb kétszeri megnyomásával tudjuk előhívni, és a különböző fokozatokat pedig gombnyomással tudjuk üzembe helyezni. A negyedik az pedig a villogó fény, ami szintén eltérő a standard verziótól, ugyanis ez a villogó fény, ez nagyobb frekvenciájú, tehát sűrűbben villog, mint a standard verzióban. Kikapcsolásához pedig a hosszú gombnyomást kell használni. Na most, az első funkciónk az a reflektor. Természetesen itt is a fokozatokat a gombnyomással tudjuk állítani, és amelyik fokozatba hagytuk éppen, abba fog minden esetben világítani, amikor újra erre a funkcióra kapcsolunk. Itt látható ez a 3000 kelvines melegfényünk, ezt is természetesen tudjuk fokozatokba állítani, és a negyedik funkció az pedig egyidejűleg a 2 lámpának a használata. Ez is szintén a standard verziótól eltérően, és szerintem nagyon hasznos lehet, mikor annyira fontos a fényerő, akkor, hogy mind a 2 lámpát fel tudjuk kapcsolni. Kapunk egy olyan funkciót, hogy itt fönt látható 2 darab közelségérzékelő, és amikor a lámpánk érzékeli, hogy valami közeli tárgy van, akkor leveszi minimálisra a fénykibocsátást, így megvédve magát a lámpát a túlmelegedéstől, illetve a tárgyat a égéstől, mert azért ezek a ledek már képesek komoly hőt kibocsájtani. Az eszköz töltését itt oldalt tudjuk elvégezni.
ezzel az USB-C csatlakozón keresztül, ami mindjárt feltűnhet, hogy jól be van süllyesztve. Ez pontosan azért van, hogy ne csak a dugó menjen bele mélyen, hanem a kiegészítő akkumulátornak az összekötő kábele is tulajdonképpen tömítsen, mert azt így beledugja az ember, és körbe a műanyag teljesen vízmentesen tömíti, tehát töltés alatt is teljes vízhatlanságot biztosít az eszköznek. Most pedig nézzük meg az eszköz töltési képességeit, hogy tud-e gyorsan tölteni, ugyanis az eszköz gyártója azt ígéri, hogy 5 volt 2,5 amperrel 4 óra alatt föl tudom tölteni ezt a 4000 mAh eszközt. Ez pedig most, hogy hány volttal tölt, ezt az Allpowers Powerbankot használjuk. Hát szerintem elég jó a töltési képessége. Ugye jelenleg a töltést itt ezzel a töltés visszajelzéssel jelzi. Ez egyébként nem csak töltés visszajelzésre alkalmas, hanem arra is, hogy megnézzük a pillanatnyi töltöttségét az akkumulátorunknak. Ez nagyon szeretem, hogy nem kell hozzá bekapcsolni, mint nagyon sok eszköznél magát a készüléket, hogy megnézzem, hogy mennyi a töltöttsége, elég csak egy gombnyomással előhívni. Nézzük meg az akkumulátorunkat, ami itt a töltőfedél alatt helyezkedik el. Nézzétek meg, milyen minőségi a kialakítása. Még a rugó is le van aranyozva a jó kontaktvéget, és itt helyezkedik el a 18650-es 4000 mAh Fenix akkumulátor. Ugye itt látjátok, hogy ez egy ilyen magnézium ötvözet, tehát nem is hasonlít az alumíniumhoz, természetesen aranyozva van, ott is a csatlakozó, aranyozva van az akkumulátoron is a csatlakozó, hogy minél kevesebb vesztesség és minél jobb kontakt legyen az eszközben. Hát lehet, hogy csal a mérlegem, de 170 grammot mérek, ami teljesen átlagos, egy 18650-es fejlámpához egy teljesen átlagos súly. Várjuk meg az estét, és próbáljuk ki, hogy este hogyan funkcionál. Kellően besötétedett, úgyhogy teszteljük is le a Fenix Topaz fejlámpát. Itt most így föl is veszek. Már korábban a hevedert beállítottam a fejemre, és azt kell mondjam, hogy elég kényelmes, és rendkívül stabil. Tehát nagyon-nagyon passzentos mindenhol, és úgy, hogy nem szorítja a fejemet, rendkívül jó érzés, hogy rajta van a fejemen. Na de nézzük is meg, hogy milyen képességei vannak. Ugye ez most a távoli reflektor. Azt kell mondjam, hogy elég meggyőző, és ez még nem is volt a legnagyobb fokozat. Tehát 1-es, 2-es, 3-as, most pedig ez a derítőfény. Nagyon tetszik nekem, hogy ilyen nagyon kellemes, meleg, barnás fénye van. Nem tudom, hogy mennyire látszik. És megnézitek, igazából normál fejtartás mellett tökéletesen bevilágítja a lábamat. Tehát, és még le sincs állítva, tehát ezen még tudnák még állítani. Tehát nagyon-nagyon kellemes a fénye, azt kell mondjam. Ez pedig a kombinált fény, mikor a derítőfény és a távoli fény is működik. Ugye ez a maximális fényerő. Ez a maximális fényerőnk. A meleg fényünkből pedig 1-es, 2-es, 3-as. Nézzük meg a piros fényt, ami ugye elviekben 150 lumen. Ugye ez a 1-es fokozata, 2-es fokozata és a villogó fény.
kiváló teljesítmény és paramétereinek köszönhetően mindenkinek megfelelő, aki egy erős és megbízható társra vágyik extrém körülmények között. Kiváló választás például mentősöknek, hegymászók és más outdoor tevékenység kedvelőinek. Kronium.hu, a leírásban meg fogjátok találni a elérhetőségét ennek a lámpának, illetve nézzetek körül az oldalon is. Ha tetszett ez a videó, akkor kérlek egy lájkkal támogassátok a csatornámat. Ha nem vagy még feliratkozva, akkor kérlek, hogy ezt tedd meg, és a kis csengőt se felejtsd el megnyomni. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, a következő videóig erőt, reménységet, sziasztok!